Tudtad, hogy az emberek 70%-át boldogabbá teszi ez a kis papírfecni? A pénz önmagában nem boldogít, de biztonságot adhat, nyugodtabb életet, több időt a családdal, és kevesebb stresszt minden váratlan kiadásnál. Nem maga a pénz számít, hanem az, amit lehetővé tesz. Stabilitást és kiszámítható jövőt. A tudatos pénzügyi tervezés és adótanácsadás ebben nyújt támaszt, hogy a pénz ne teher legyen, hanem egy eszköz, amivel valódi alapokat építhetsz. És itt a különbség. Nem akárkitől kapsz tanácsot, hanem egy EMDRT tag pénzügyi szakértőtől. Attól a szinttől, amely a világ legjobb tanácsadóinak felső 5%-át jelenti. A valódi érték nem a bankszámlán szereplő összeg, hanem az, hogy mennyire érzed biztonságban magad és a családodat. Kövess minket, ha pénzügyi területen fejlődni szeretnél, és oszd meg véleményedet kommentben. Ne csak tervezz, építs is. Bennünk partnerre találsz. Kezd el most. Biztos alapokon velünk. right.co.hu